Nem baj, majd 2 részlet teszed. 2 részletet beteszed fel. Jó, ma ott lesz klipben szardoboz. Jó, mi leszünk. Én benne leszek. Az a lényeg. De hogy a lényeg? Hogy cigizál? Nem vagy azt mondani, jó, hogy ügyül. Hol van az a? Következő szint. Oszt. Megy itt, igen. Biztos. Nagyon bajtott cigány. Látod? Majd a VP vár. Nem, hogy most elkezdenünk VP-t. Nem, hogy VP-ztünk volna, csak egy kicsit. Majd ezt A következő trekken és a következő kör. majd a zenéteket alá rakjam. Úgyis kíváncsiak leszek rá. Hát, fasz. Ajánljuk, adjuk oda. Marmara. Csak a Marlboro. Ez volt Barbie, minden ára ping-ping. A dohányzás lassú és fájdalmas halálhoz vezet. De utálom, hogy nincs itt fókusz rajta a videóba. Ja. Advance nem van? Vagy nincs? A Samsung S Advance. De még az S3-on sincs fókusz. A következő trekken is a következő kör. Most kezdünk az alapnak. 7-kor indulunk? Indulhatnánk amúgy. Na, hogy kezdjük egy kicsit. Bazd meg a CT-k most a legjobbak, mert nem vagyok benne. Ja, fogd már, meghúgyoznom kell. Tedd le. Ide. Nagyon már geci. Még benne se lesz. Faszom. Ez így nem jól állítom, faszomba geci. Ja.